Korszerű intézmény, megújult a Bárczy Gusztáv módszertani központ. Veszélyes a jég, akár 50 ezer forintra is büntethetik a szabálytalankodókat. Didergő, téli program a Kishegyen. Jó estét kívánok! Önök a Somogy Televízió híradóját látják. Nem biztonságos a Balaton jegére menni, erre figyelmeztetnek a vízirendészet munkatársai. A jég vastagsága sehol sem megfelelő a tavon, így arra rámenni életveszélyes. Aki nem tartja be az ezzel kapcsolatos szabályokat, azt akár 50 ezer forint helyszíni bírsággal is büntethetik. Mi is azt tapasztaltuk meteorológiai szolgáltak az előjelzés alapján, hogy a levegő lehűlt. Egy elég szeles időszakban kezdett el a jégréteg kialakulni a Balaton területén. Ez elsősorban a parti területeket jelenti. Tehát a déli parton, a parttól a nyílt víz irányába egy olyan 20 méteres sáv, ami elkezdett jegesedni, és egy ilyen töredezett táblás jeget sodort le az erős északi szél az északi partról. Tehát most azt tudom mondani, hogy az északi parton egyáltalán nincs jég, vagy 1-2 cm vastagságú jég keletkezett partmenti területeken és elsősorban a kikötőkön, valamint a déli parton található elég egyenetlen jégterület, mondom, a parttól 10-20 méteres távolságban. Ez egyáltalán nem alkalmas sportolásra és tartózkodásra sem, hiszen a 46/2001-es BM rendelet, ami a jégen tartózkodásról is szól többek között, az kimondja, hogy akkor szabad a szabad vizek jegén tartózkodni, ha az kellő szilárdságú, nem olvad és nem mozog. Na most ez a feltételből egyik sem teljesül, tehát nem kellő szilárdságú. Mi azt mondjuk, hogy a 10-12 cm-es vastagságú jégvastagság, amire rá lehet menni. A jég az mozog, ugye hullámzik még mindig a széle, tehát teljesen alkalmatlan a jégen tartózkodás, és tilos is ebben az esetben. Természetesen van szankció, nyilvánvalóan a rendőrök elsősorban a vízirendészet munkatársai figyelmeztetnek, a megelőzés a feladatunk, súlyosabb esetekben pedig helyszíni bírságot és szabálysértési eljárást kezdeményeznek. A kollégáink elsősorban a vízirendészet munkatársai ezekben az időszakokban a partmenti területeket ellenőrzik, hiszen, ahogy mondtam, a megelőzés a legfontosabb feladatunk ebben az időszakban. Elsősorban figyelmeztetjük az állampolgárokat, hogy a jég az sportolásra és jégen tartózkodásra alkalmatlan, ne menjenek rá a jégfelületre, hiszen beszakadhatnak, és vannak különböző szabályok is, amik rendelkeznek, tehát éjszaka korlátozott látási viszonyok között nem szabad a jégre menni. Egyébként kikötők, veszteglőhelyek területén tilos a befagyott jégfelületen tartózkodni, valamint járművel sem szabad a jégre menni. A normál szolgálat, az összes vízirendészeti őrsünkön van ilyenkor szolgálatban kollega, és nyilvánvalóan, ahogy mondtam is, önnek a vízparti területek ellenőrzése a legfontosabb, és ebbe különböző szervezetek segítik a munkánkat, ahogy tetszett említeni, polgárőrtől kaptunk jelzést ebben az időszakban, a szárazföldi rendőrkapitányságok is fokozottan ellenőrzik ezekben az időszakokban ezt a kiemelt területeket, hiszen ők is kapnak több jelentést, vagy kaptak hétvégén is több jelentkezést a jégen tartózkodással kapcsolatban. De elsősorban 112-es segélyhívó telefonszámot kell értesíteni, ott kell jelentést tenni, és ott akkor érkezni fog a segítség. Hétvégén különböző eseményekről, ami a tudomásunkra jutott, egy-két beszakadásról, de térdig érő vízben, partmenti területeken történtek ezek a beszakadások. Kollégáim visszatérően ellenőrizték ezeket a területeket, de már ott nem találtak akkor abban az időben senkit, tudom, hazamentek, elhagyták a vízterületet vagy a jégterületet, de nagyon fontos, és még egyszer hangsúlyoznám azt, hogy a jég, Balatonon kialakult jégréteg, az sportolásra és a jégen tartózkodásra alkalmatlan és tilos is a jégen tartózkodni. Ismét emelkedik a kórházba kerülők és a súlyos állapotban lévők száma, több idős otthonba visszatérnek az oltócsoportok. Összesen 823 újabb magyar állampolgárnál mutatták ki a koronavírus fertőzést, 85-en vesztették életüket. 3979 beteget ápolnak kórházban, közülük 318-an vannak lélegeztetőgépen. Somogy megyében 11419 esetet regisztráltak eddig. Korábban Müller Cecília, országos tisztifőorvos arra figyelmeztetett, a brit mutáció már itthon is terjed a közösségekben, mivel ez a korábbiaknál sokkal könnyebben fertőz, még óvatosabbnak kell lenni. Közben megérkezett Budapestre a kínai vakcina szállítmány, összesen 550 ezer adag jött. Ezt az oltóanyagot a házi orvosok is beadhatják majd a jelentkezőknek.
Szakértői javaslatcsomagot állított össze a Music Hungary Szövetség, a Magyar Fesztivál Szövetség és a Magyarországi Rendezvényszervezők és Szolgáltatók Szövetsége. A cél a turizmusban és vendéglátásban működő vállalkozások megsegítése. Olyan támogatási rendszer bevezetését kezdeményezik, amelyeknek kerete megegyezik az érintett cégek 2019-es adóbefizetésével. Az érdekképviseletek a kulturális áfa bevezetését is szorgalmazzák. A Magyar Turisztikai Ügynökségnek címzett anyaghoz eddig több mint 370-en csatlakoztak aláírásukkal. Teljesen megújult a kaposvári Bárci Gusztáv módszertani központ, korszerűsítették a fűtési és világítási rendszert, kicserélték a nyílászárókat, hőszigetelték az épületet és két liftet is beépítettek az akadálymentesítés érdekében. A 412 millió forintos beruházás a Németh István program részeként valósult meg. Mint egy pompás palota, olyan ez az iskola. Folyosóján vendégirány, setes út a napsugár. Még ez öpte is betéved, talán világnézet érzed, a tantermek milyen szépek! Egy új iskoláról szavaltak a Bárci Gusztáv módszertani központ kisdiákjai, akiknek már nem álom a megújult intézmény. Közel egy év alatt korszerűsödtek az iskola épületei. Mint azt Szita Károly elmondta, a beruházással régi adósságát törlesztette a város. A fejlesztés pedig még nagyobb értékkel bír, hiszen a koronavírus járvány idején valósult meg, tette hozzá Kaposvár polgármestere. Veszélyhelyzet ide, veszélyhelyzet oda, de az egészségünk megőrzése és megóvása mellett ugyanilyen fontos szempont, hogy megmaradjanak a munkahelyek is. És ha emlékeznek rá, önök kérdeztek rá, akkor azt mondtam, hogy épp ezért nem állítunk le egyetlen egy beruházás sem. Ez a beruházás is annak részeként készült kaposvári kivitelezővel, több száz ember itt kaphatta meg azt a lehetőséget, hogy fizetést kapjon a hó végén, és el tudja tartani a családját. Ez volt a másik oka. A munkahely védelem a beruházásunknak. A módszertani központ energetikai korszerűsítése a zöldváros program koncepciójába is beleillik, tette hozzá Szita Károly. Egyetlen egy beruházást nem hajtunk úgy végre, akkor megnézzük azt, hogy valamit adunk-e a környezetünknek. Jobb lesz-e az itt élőknek, a kaposváriaknak, hogy ezt a beruházást végrehajtottuk. Jobb lett, mert jó a fűtés. Nem kell a kollégiumba a póttakarókat felrakni. Jó lett azért, mert fizetést kaptak itt az emberek, és jó lett azért is, mert ennek a háznak a napelemrendszernek 500 kW-os napelem van a tetőn, köszönhetően 60%-kal csökken az energia felhasználása, és így természetesen a káros anyag kibocsátása is. Az intézmény dolgozói és diákjai régóta várták az épületek fejlesztését, mondta a főigazgató. Átfújt az ablakokon a szél, húzat volt a kollégiumban is, fáztak a gyerekek, valóban így volt, plusz takarót kellett adni nekik. Most viszont jó meleg van, ezt érezzük mindannyian. Nem csak a fűtés korszerűsödött, hanem mellette a villanyhálózatunk is, és az elektromosság is jelentősen megújult. Nem csak az épületek energetikai korszerűsítése, hanem az akadálymentesítése is megvalósult a beruházással, amely nagy könnyebbség a pedagógusoknak és a diákoknak. A mi gyerekeink azok hátrányos helyzetű gyerekek, nagyon komoly sérülésekkel, betegségekkel. Van a köztük középsúlyos értelmi fogyatékos, nagyon súlyos fogyatékos gyermekeink is, mozgáskorlátozott gyermekeink is. Ők azok, akiket folyamatosan az ölünkben kellett levinni az ebédlőbe, az ölünkben kellett kivinni az udvarra, és most az akadálymentesség megvalósulásával, a liftekkel megoldódott ez a helyzet. A Bárci Gusztáv módszertani központ beruházása 412 millió forintból a Németh István program részeként valósult meg. Idén is lehet kérni az SZIA bevallási tervezet postázását, az adóazonosító jelet és a születési dátumot tartalmazó kérelmet SMS-ben vagy más módon kell eljuttatni a NAV-hoz március 16-áig. Ez azokat érinti, akiknek még nincs ügyfélkapu, e-személyi igazolvány, telefonos azonosítója. Az adóhivatal automatikusan elkészíti azoknak a bevallási tervezetét, akikről munkáltatói, kifizetői adattal rendelkezik. Március 15-től lehet megnézni a Nemzeti Adó- és Vámhivatal honlapján az e-SZIA aloldalon.
Mentési gyakorlatot tartottak a Hunor hivatásos mentőszervezet tagjai hétfőn a kaposvári Eszterházi hídon. A csapat a magasból és mélyből mentést gyakorolta úgynevezett levegőben áteresztéssel. A mentő hordágyon elhelyezett szemét először leengedték, majd a híd alatt nagyjából 6 méter magasságban húzták át, és a másik oldalon visszaemelték. A csapat a szeptember 8-a és 11-e között zajló Grim Day nemzetközi kötéltechnikai versenyre készül. Teával, forralt borral, fánkkal és meleg szendvicssel várták az érdeklődőket a Kishegyen. A Didergő elnevezésű megmozdulásra sokan érkeztek, akik a Jeges-Balatonnál kirándultak. A szervezők célja, hogy a pandémia idején is kínáljanak programot. A forralt bor. A hidegben minden betérő szívesen kortyolt a meleg italok közül. A tulajdonosok ügyeltek a járványügyi szabályok betartására, mindent elvihető pohárba és papírtálcán kínáltak. A Kishegyre látogatók pedig örültek a lehetőségnek. Mindenki számára örömteli volt, mert egyszerűen ki lehet mozdulni, és végre úgy éreztük, hogy valakivel találkozunk, más emberekkel is, mert elszigetelten élünk sajnos, mert a munkahely, akinek van, és az otthon között max vásárolni megyünk el. Nagyon fontos volt ez mindenki számára, mert más ingerek érik az embert, ugye, és ezáltal egy kis feltöltődés az újrakezdésre, hogy még meddig leszünk covidosok. A jó időnek és a sok embernek a vendéglátók is örültek, még ha csak pár órára is, és még úgy is, hogy nem helyben fogyasztottak. Én például itt a vendégházban elmondhatom, hogy rengeteg eseményt kell, hogy visszautasítsak, és nem engedhetem meg, hogy legyenek születésnapok, esküvők, mert hát, hogy ez a helyzet, ami van, nem engedi meg. A vendéglátók azt mondják, a Didergő napnak olyan sikere volt, hogy a hétvégén újra várják majd a kirándulókat néhány órára a Kishegyre és a Zöldajtós házhoz. Villogó lámpás oszlopokat döntött fel a Somogy megyei Büssűnél két fiatal. A kaposvári járási ügyészség közlekedés biztonsága elleni büntetés kisebb kárt okozó rongálás vétsége miatt emelt vádat ellenük. A 17 éves és 24 éves férfi tavaly januárban gyalogosan közlekedtek a település felé a közúton. Úthibák miatt elterelték a forgalmat, a közút kezelő táblákat és úgynevezett sávos vezető oszlopokat helyezett ki. A vádlottak ütni és rúgni kezdték ezeket, több darabot fel is döntöttek, majd távoztak a helyszínről. A fiatalok egyike visszaeső, ő végrehajtandó szabadságvesztést kaphat. Korszerű intézmény, megújult a Bárci Gusztáv módszertani központ. Veszélyes a jég, akár 50 ezer forintra is büntethetik a szabálytalankodókat. Didergő, téli program a Kishegyen. A megyével kapcsolatos friss videókat a Somogy TV Facebook oldalán, illetve YouTube csatornáján nézhetik meg. Holnap már enyhébb lesz az idő, mindjárt mutatjuk a részletes időjárás jelentést. Én köszönöm a figyelmet, szép estét kívánok, viszontlátásra!